Hello! Ez itt az új babám unboxing doboz, amiben most kivételesen nem egy babatakarót, hanem egy táskát rejtettünk, mégpedig egy táskának a darabjait, amit tivarhatok össze. Először is itt vannak ezek a csodálatos kis anyagcsíkok, amiből a táskának a mintája jön. Ez egy nagy szemes táska lesz, tehát ez lesz majd a közepe. Jó, ez lesz aztán maga a bélés, amire ezt a nagy közepét fogjuk varni ezzel a sok kicsi csíkkal együtt. Mutatom. Így. És hogyha elkezdjük majd ezeket a csíkokat, akkor a videóban megmutatom azt is, hogy hogyan fogjuk ezeket a csíkokat szépen egymás mellé varni, úgy, hogy ebből egy tökéletes táska minta legyen. Aztán itt van még a belseje, mert hogy lesz egy bélése is. Látjátok, minden méretre van szabva, itt van sarkosítva. A bélésének lesz egy kis merevítése is, és egy külön opció annak, aki nagyon-nagyon hardcore akar lenni, lesz a táskának egy belső zsebe is, illetve pántja is, és ezeket majd mind el fogom mondani az új videómban.